Sziasztok, én Bazsalikon kapitány vagyok, ez pedig egy lábgép bemutatós videó lesz. Ugye itt van előttem a lábgép, és itt van a pedálja. Az előző videóban, tényleg az előzőben, meg a nem régebbiben benne volt a dupla lábgép. Azt összeszereltem, az nem egy alap lábgép volt, az egy dupla, amivel dupla olyan gyorsan tudsz zenélni, vagy játszani a dobon. Ez pedig csak egy sima alap lábgép. Ez egy olyan, vagy hogy ez az egyik legfontosabb része a dobnak, vagy a dob felszerelésnek, mert ez tudja a lábdobot működtetni. Vannak ilyen régebbi fajták, amiknek például itt vannak hát csak nincs itt nincsenek itt ezek a rugók, vagy nem biztos, csak hogy itt van így ráköttetve, és ez talán nincsen ilyen. A másik, a lábgépben a legfontosabb, ez a rugó. Ez ugye mutatom nektek csak. Ez a rugó, mert hogyha ezt itt leveszitek, vagy ilyen, ez fogja csinálni, így nem fog, mert hogyha így, nyilván ezt csinálja alapból is, csak így jobban fog, de hogyha leveszitek mind a két rugót, olyan lett a kezem, ezt fogja csinálni. Nem fog visszamenni a alap helyére, vagy ilyen. Nem fog visszamenni. Meg amire nagyon kíváncsi vagyok, és valaki dobol a nézők közül, vagy akár dobos is, az kérem szépen mondja meg nekem, hogy kommentben, hogy kell ezt lazítani, mert a dupla lábgépen hát a bal pedál az egyszerűen nagyon nehéz lenyomni. Vagy nem nehéz, csak azért nehezebb, mint a jobbot. Mert ugye a dupla lábgépnél van van egy ilyen lábgép, igen, meg így kijön belőle még egy rúd, és arra van hát a csatlakoztatója a másik lábgépnek, ami összeköti a két, vagy az egyik lábgépet, és úgy tudtok duplázni. Igen. Ugye ezt a lábgépet alapból nem így adják, hanem talán így, csak ezt én nem akarom kiszedni, azt így ide be kell tenni, és mind a kettőt, az szerintem eléggé nehéz, mert én azt nem is figyeltem, hogy hát ugye a enyémnél volt-e, de szerintem nem volt. Meg mindenképp nézzétek meg a dupla lábgép összeszerelős videót, mert az is nagyon jó lett, meg menő. Igen. Tehát ennyi lett volna ez a mai videó. Remélem tetszett, és kérlek szépen, aki dobos vagy tudja ezt, az mondja meg nekem, hogy kell ezt itt lazítani, mert én nem tudom. Sziasztok!